Zavart téged bármikor is az mondjuk, hogy vékonyka voltál? Ó, engem mindig zavart, hogy vékony voltam. De én úgy gondolom, hogy egyébként 10 emberből 9,5 az úgy szokott lenni, hogy aki vékony, az vastag akar lenni, aki kövér, az vékony akar lenni, senki nem elégedett magával, legalábbis nagyon kevés ember. Nyilván értelemszerűen én is így voltam ezzel, de hát ez egy ilyen szakma, ez egy ilyen buli. És hogy kerültél te kapcsolatban mondjuk a pornozással? Ugye a múltkor volt több címlapon is lehetett olvasni, hogy pornozással hoztak téged összefüggésbe. Igen. Mennyire volt ez komoly, vagy mennyire nem? Jaj, de hogy is nem. Hát igen, ugye ez a hát én nem is tudom, hogy ezt talán minek jellemezzem. Volt a Facebookon egy ilyen játék, ahol mit tudom én, ugye arc alapján, de szerintem mindenkinek több baromságokat dob ki, beindítod, vagy elindítod, hogy és akkor mekkora lépát van. És akkor nekem kidobott egy ilyen irdatlan számot, hogy 26, valamennyi, nem ez tudom. Egyébként ez messze a valóságtól? Hát most az érrépám méretében nem menjünk bele, mert tényleg itt nem fogok lejönni a pornó oldalakról. És ugyebár én ezt kiraktam poénosan, hogy hát gyerekek, akkor lehet, hogy szakmát kellene váltanom, és valaki tudja a Kovinak a számát. És hát nyilván sok ember értette a poén, de nagyon sokat ugyebár nem érti valamit, hát értelemszerűen ugye jöttek újságcikkek, valamint tényleg a Kovival is föltettem a kapcsolatot, de már csak így poénból is, hogy elkezdtünk beszélgetni. De ő keresett téged, vagy te kerested őt, mármint a Kovival? Hát nyilván a Kovinak is eléggé feltűnő volt egy ilyen cikk, sőt nem csak egy ilyen cikk, hanem sok ilyen cikk, ráadásul ugye már ott az oldalamon, úgyhogy szerintem neki is azért leesett ez a poén, és ő kezdett el hozzánk kommentálni. De egy egész jó beszélgetés volt belőle. De te egyelőre megegyezhetünk abban, hogy maradsz a zenei pályán, és nem váltasz? Nem. Egyelőre nem szeretnék a felnőtt filmek világába betekintést nyerni.